Szeretettel köszöntök mindenkit! Az Európai Unió vezetői úgy akarják Ukrajnát felvenni az Európai Unióba, és úgy akarják, hogy az európai adófizető polgárok továbbra is finanszírozzák Ukrajnát, hogy közben Ukrajnából folyamatos terrorfenyegetések érik az Európai Unió egyik tagállamát. ...2015 óta folyamatosan támadják a Kárpátalján őshonos magyar kisebbséget. A 2017-es oktatási törvénnyel, majd a 2019-es államnyelvről szóló törvénnyel súlyosan korlátozták a kárpátaljai magyarok anyanyelvhez fűződő jogait. Az elmúlt években a magyar jelképeket sem kímélték. 2017-ben letépték a magyar zászlót a Beregszászi városházáról, 2022-ben pedig ledöntötték a Turul-szobrot a magyar történelemben fontos szerepet betöltő Munkácsi várban. A 2020-as ukrajnai önkormányzati választások után a Kárpátaljai Magyarok Érdekvédelmi Szervezetének a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség irodáiban az ukrán biztonsági szolgálat fegyveres egységei jelentek meg, Brenzovics László elnököt és a szervezethez kapcsolódó alapítványok vezetőit hazaárulással és szeparatizmussal vádolták meg. A Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség elnöke, Brenzovics László ezután Magyarországra menekült, és azóta is Budapesten él. Néhány nappal ezelőtt Jevhen Diki, az egykori Ajdar szabadcsapat egyik parancsnoka fenyegette meg Magyarországot azzal, hogy ha Ukrajna elveszíti a háborút, akkor az ukrán hadsereg megszállja Magyarországot és betelepít 20 millió ukrán menekültet. От Орбан дуже мріє про те, щоб ми програли цю війну. Та, власне, це навіть не те, що він мріє, він просто переконаний, що ми програємо цю війну. Він не допускає іншого варіанту. Так от, треба ж розуміти, що навіть якщо ми її програємо, в нас при цьому буде мільйонна, загартована в боях армія, яка відступатиме. І зрештою встане питання, а куди ж нам, де той останній рубіж, за який нам відступати? І мені здається, що в такому разі, от якщо ми вже програємо цю війну, то цілком непоганим планом, там, ну це вже не Б, це вже план Я, от самий останній, але таким планом цілком було б окупувати Угорщину і вивезти туди мільйонів 20 українських біженців. І хотів би я подивитись, що 30-тисячна армія Орбана, яка не воювала жодного дня в своєму житті, в цій ситуації буде робити. От хотів би я побачити, що вони, а власне, а 5 стаття Атлантичної хартії не спрацює. Бо вони самі зробили це, щоб НАТО не було дієвим механізмом. Там тільки консультації до 30 днів будуть займати. Ну, вибачте, нам 30 годин вистачить. Тому якби на місці Орбана я б дуже добре подумав, чи такий для нього хороший варіант, якщо Україна програє цю війну. Lassan egy éve kapom én is folyamatosan a fenyegetéseket ukrán terroristáktól. Kezdetben csak azt írták meg, hogy mikor, merre járok. Gondolom, hogy a bankkártyám alapján láthatták, hogy éppen hol vagyok, ezért is jobb a készpénz használat. Aztán most február 13-án már konkrét terrorfenyegetés érkezett ukrán és magyar nyelven a Mi Hazánk mozgalom parlamenti frakciójának, valamennyi tagjának, parlamenti képviselőinknek az e-mail címére. A következőket írták ukrán nyelven, amit most magyarul fogok idézni, és kijavítom a hibákat, hiszen úgy tűnik, hogy a Google fordítót használták. Torockai. Ön és pártársai, a Mi Hazánk szigorúan meg lesznek büntetve a Kárpátalja elfoglalására irányuló megszállási ötleteikért. A Rajongók a háborúban, ez valószínűleg Szurkolók a háborúban akart lenni, nevű szervezetünk tüzes üdvözletét küldi nektek. Az önök rohadék határőrei beengedtek minket menekültként a területükre. Sokan vagyunk. Először az irodátok fog leégni, aztán autók fognak felrobbanni, meg fognak ölni titeket. Azt tanácsoljuk a rokonaidnak, hogy kezdjenek pénzt gyűjteni a temetésedre. Nem tudtok elbújni, mindenhol ott vagyunk. A megtorlás elkerülhetetlen. Az ügyben a Központi Nyomozó Főügyészség kezdett nyomozni terrorcselekménnyel való fenyegetés miatt. A szervezet, amelynek a nevében a fenyegetés érkezett, egyébként valóban létező szervezet, foci szurkolókat, huligánokat tömörít.
A hírek szerint számos ultra a Kraken ezredben harcol, amelyet az Azovi brigád veteránjai alakítottak. Vannak olyan információink, hogy a fenyegetés ezekből a körökből érkezett. Az Azovot, az Azovi brigádot az egész világ megismerhette Mariupol ostromakor. A Kraken ezred önkéntesekből áll, egyfajta különleges kiképzésben részesített elit harcoló alakulat, akik Ukrajna Védelmi Minisztériumának hírszerzési főigazgatóságának felügyelete alatt állnak. Ennek az állami szervezetnek, az Ukrajna Védelmi Minisztériumának hírszerzési főigazgatóságának 2016 óta a Bagolya jelképe, amely a világtérkép felett lebeg és kardot szúr az égből egy megfeketedett Oroszország felé. Ez az ukrán minisztériumi szervezet tulajdonképpen az orosz különleges alakulat, a Specnaz ellenfeleként jött létre. Az engem érő ukrán terrorfenyegetés pedig 2024. február 28-án megismétlődött, és ezúttal már az arcukat is megmutatták a terroristák, igaz, mivel maszkot hordanak, csak a szemük környékét láthatjuk, de ez bőven elég egy állambiztonsági szervezetnek ahhoz, hogy beazonosítsa őket. A fenyegetés megint e-mailen érkezett, amelyet a Mi Hazánk parlamenti frakciójának minden tagja megkapott, de amely ismét személyesen nekem szól. Ласло Дворацкая, вимагаємо від тебе офіційних вибачень перед українським народом за заклики до захоплення нашого Закарпаття. У разі невиконання цієї вимоги фанати на війні перейдуть від слів до справи. Ми вже давно стежимо за тобою та представниками твоєї партії. Знаємо, де ви живете, на чому їздите, куди ходите і з ким спите. Наші брати вже в Угорщині. Тому радимо тобі зробити все правильно, щоб ваші сім'ї могли спати спокійно. Nos, nem kérek bocsánatot az ukrán néptől, mert nincs miért, ti ugyanis fiúk valamit nagyon félreértettetek. Magyarország nem akarja megszállni Kárpátalját, nem akarunk háborút, békét akarunk. Mi nem fenyegettük és nem fenyegetjük az ukrán népet, ukrán menekültek 10 000-eit fogadta be Magyarország. A mi programunkban pedig az 1991-es ukrajnai törvényes kárpátaljai népszavazás érvényesítése szerepel. Ez a népszavazás döntött arról, hogy Kárpátalja számára autonómiát, a beregszászi járás számára pedig magyar területi autonómiát kell biztosítani Ukrajnán belül. Ezt a legitim népszavazást törvénytelen módon nem tartja be, nem érvényesíti a kijevi kormány. Valójában az AUR-hoz tartozó román szenátorok voltak azok, akik jelenleg Ukrajnához tartozó területek Romániához csatolásáról beszélnek már régóta. Ők Kárpátaljára is rátennék a kezüket. Úgy látszik, ez elkerülte a figyelmeteket. Nekik is szólt, amit arra az esetre mondtam, ha Ukrajna elveszítené a háborút és nem tudná megtartani Kárpátalját. Az a tény, hogy ti engem fenyegettek, és nem ezeket a román szenátorokat, világosan mutatja, hogy nektek valójában azzal van problémátok, hogy mi magyarok ellenezzük Ukrajna Európai Uniós tagságát, és ellenezzük azt, hogy az Európai Unió tönkre menjen abban, hogy Ukrajnát finanszírozza. Éppen az bizonyítja, hogy helyes az álláspontunk, amit most tesztek. Fenyegethettek, akár meg is ölhettek, ezzel egyetlen egy dolgot bizonyítanátok minden európai adófizető polgár számára, hogy az európaiak egy olyan államot finanszíroznak, amely nem csak velejéig korrupt állam, hanem amely elnyomja a kisebbségeket, és amely egy békés Európai Uniós tagállamot fenyeget. Gondoskodok róla, hogy a híretek mindenhova eljusson. Ezt a videót lefordítjuk angol, német, francia, olasz, bolgár, orosz, lengyel, kínai és arab nyelvre, és elküldjük politikai pártoknak, médiának, hivatalos szerveknek. Nagyon híresek lesztek. Bármit tesztek, azzal a legjobban Ukrajnának fogtok ártani. Nekem pedig többet ne küldjetek levelet, mert terroristákkal nem tárgyalok.